Nagyon-nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit, és nagyon boldog vagyok, hogy ismét itt lehetek önökkel, és bízom benne, hogy legalább olyan jól fogunk szórakozni, ahogyan azelőtt tettük ezt, vagy még jobban. Ennek érdekében megpróbáltam úgy összeállítani ezt a kis műsort, hogy mindenki megtalálhassa a szívéhez közel álló dallamokat, és hát általában minden dalomhoz, főleg a műsor elején szokott tartozni egy-egy kérdés. Természetesen ez az elsőnél is így lesz, ugyanis van ma egy nagyon fontos feladatunk, amiről mi énekelni fogunk, és hát arra lennék kíváncsi, hogy meg tudják-e nekem mondani, hogy mi ma a feladatunk. Mi ma a feladatunk? Van valakinek valami ötlete? Például segítek egy kicsit. Sokat mosolyogni, táncolni, énekelni, elfelejteni az összes problémákat, ami létezik, bár remélem, hogy olyan nincsen, és hogyha ezt egy szóval, vagy inkább egy mondattal össze kéne foglalnom, azt mondhatnám, hogy próbáljunk meg lazítani. Ha esetleg ismerik ezt a kedves kis dallamot, énekeljük együtt. Itt látsz a téren, kiálkevélyen, talapzadán egy kőszobor, kezével bőszen szorítja íját, vigamot komor. Barátságunk csillagidőt igény. Én is arzom arcomat, saját adattam.
csak ezekre. Szóval most tudjuk megmutatni, hogy mit tanultunk eddig. Hát az, hogy jó erősen összeütjük a tenyerünket, ugye? Valahogy így. És utoljára szeretném kérni nagyon hangosan! Figyeljetek! Holna hajnali, mindenről is utálunk. Holna hajnali, mindent rendben találunk. Érítsd meg a lelkem még egyszer, egy nagy tasfog járni a hölgyeknek, a barátőinknek, úgyhogy már is készítsük a kis kezeinket, és mindenki bátran nyugodtan jöjjön, jó? És figyelemre már is törekeztünk, ami jár, az jár. És tap! A lóvák repülnek, a plafon égéltek, és testük a cigára. A füstölő lelke a környére éget, ha az észre vagy kedvenekül. A valóság égő már messze jár, ő elindult akkor, hogy átélje, amit kitalált. Na de tudjátok, hogy mit talált? Szerintem az, hogy Don Quixote, Don Quixote. Don't
Lesz, és szerintem ez egy nagyon jó dal a Hennának, szóval ez az egyik kedvencem az. Ragyognak a csillagok, én elaludni nem tudok. Nem tudok, mert folyton csak rád gondolok. Talán voltak jó szere, hogy jobban már nem lehet. Szeres, csak szeres, mint az ár. Egy kicsit minden
a jobban, de oda vagyok én, tehát a balon is látja már. De talán a haza, kísér, akkor fúva csókat kapok én. És mint egy jó fiú, pár perc után elteszünk szegény. Csak neked, fúval az én szívem szeret, de szeretném igazán. Egy kicsit mindegy vagy jobban, de oda vagyok én. Tapsot. Lassan kell majd tapsolni. Barátnőmet is figyelem. Két barátnőm is van. Még jó, hogy két szemem van, ugye? Mert így mindkettőt átítom. Szóval akkor lassan tapsolunk először. És akkor már is be fogunk gyorsulni valahogy úgy, hogy... Jó!
kombiban vagy, nagyon jó, Rubin még elbújhatnál ebben. Távol innen hívogat a tenger, messze fölön magasak a házak, fenn az égen ezüstös repülők, belőtte messzire szállnak. Néha elfog egy nyugtalan érzés, oly gyorsan ment meg az évek, valahol az utam végén, hiába várlak téged, még sohasem. Emlékezzenek rám, további jó szórakozást kívánok mindenkinek, a viszontlátásra!